Okay. Akkor kezdjük. We got a few questions. Van néhány kérdés. Some of you put your email address, so we're going to write you directly because your question was too direct to answer here. Valaki a kérdésre mellé oda tette az e-mail címét, úgyhogy személyesen e-mailben fogunk neked válaszolni, mert túlságosan személyes az, amit kérdezel. So we'll write to you directly. So Tehát if you put your email address, hogyha a kérdésed mellé tudod, hogy oda tetted az e-mail címedet, akkor tudod, hogy megkapod a választ, csak nem itt most. We got one question that relates to roles, the role within marriage. Van két kérdésünk a házasságban a férfi és a nő szerepével kapcsolatban. And we got one that's, well, let's start with this one now. Let's just do this one really quick. We got one relating to sex, so let's just finish egy olyan that, kérdés okay? van, ami a szexuális életre vonatkozik, úgyhogy ezt mindjárt be is Szép kérdés. fejezzük. Azt mondja, hogy mennyire biblikus a szex segédeszközök használata. There's no verses in the Bible that talk about that. Let's nincs start elég a there. vers a Bibliában, amely erről beszélne konkrétan. Hogy még nem olvastam ezeket a verseket. But again, the idea is still like, what can I bring into our marriage bed? De még ugye arról az a kérdés, hogy mit hozhattok be a házaságyunkba. We kept a strong line on the issue of pornography, not bringing that into your marriage bed. És azt már ugye komolyan mondtuk a múltkor, hogy a pornográfia, azzal nagyon keményen kell bánni, tehát a pornográfiát ne vidd be a házasságyadba. You don't want to bring anything that would, you don't want to bring into your marriage something that's going to remind you of somebody else. És nem akarsz a házasságodba, meg a házasságyadba bevinni valami olyasmit, ami valaki másra emlékeztet téged. And I'm not exactly sure what kind of tools you're thinking of. És nem tudom, hogy pontosan milyen segédeszközökre gondolsz. But I would suggest you and your spouse should probably talk about those things. De én azt javaslom, hogy a házastársaddal beszéld meg. But again, you have to work it out with your spouse. Tehát ezt mindenféleképpen a házastársaddal kell megbeszélned. We certainly just wouldn't want you to don't bring another person or a picture or an image or something like that into your marriage. De az biztos, hogy egy másik személyt, egy képet, vagy bármi ilyesmit ne vigyél be a házaságyadba. Okay, we got a question that has to do with kind of our roles, our unique roles. Egy kérdés, ami a férfi és a nő szerepéhez kapcsolódik. Should I read it? Yeah, go ahead. Azt mondja, hogy a szexualitáshoz erősen hozzátartozik a helyes férfi és női szerepek értelmezése és gyakorlása. Ha nem volt a férjnek jó példa a családjában előtte, hogyan tudja megállni a helyét, ha ez nem jön ösztönösen. Ezen a területen egyébként is sok a zavar, vagy túlságosan előre tolják az egyik szerepet, a másikat meg elnyomják. Erről mi a véleményetek? So let me start because it talks about the man like not having a good example. Azzal kezdeném, mert ugye a kérdésben ott van, hogy a férfinak nem volt jó példa a szem előtt. I'm like for me, and I think I would encourage every man. You really need to get to know God as a father. És én ebben bátorítok minden férfit, meg kell nagyon jól ismerned Istent úgy, mint az atyát. Not just as like savior or nem Lord. Nem csak mint úrként, nem csak megváltóként. But as your father. Hanem meg kell őt nagyon jól ismerned, mint a te atyádat. As a loving father. Egy szeretetteli atyát kell megismerned benne. Because we do have a good example. Azért, mert igenis van előttünk jó példa. It may not have been in our home. Lehet, hogy nem az otthonodban láttad ezt a példát. We need to, it's too late for that. Now we need to look for God. Az már késő, de most akkor Istentől kell ezt várnunk, és őrá kell tekintenünk. He is a father. És ő egy atya. And so I think that we can't fix what we didn't have when we were younger. De azt már nem tudjuk helyrehozni, amink nem volt fiatalként. But that's assuming that you can only get examples if it happens to you. De ezzel azt feltételezed, hogy csak abból meríthetsz példát, hogyha az valami veled meg is történik. If you're looking for good examples, be active in that. De hogyha jó példákat szeretnél találni, akkor aktívan keresd. Talk to people.
Talk to men who you think are good examples. Beszélj olyan férfiakkal, akik szerinted jó példák. Ask them how is that working in their marriage? Kérdezd meg tőlük, hogy hogyan működnek a dolgok az ő házasságukban. You can't take a passive role in expecting that will happen. Szóval nem maradhatsz passzív, és közben azt várod, hogy ez majd csak úgy magától megtörténik. But really, truly, God is just the greatest example of a father that you'll ever find. De hogy igazán Isten a legcsodálatosabb példája egy apának. Nála jobbat nem találhatsz. I think the second part has to do with one role being kind of suppressed against the other, from the other role. És azt hiszem, hogy a másik fele a kérdésnek meg arról szól, hogy sokszor ugye az egyik szerepet magasztalják, vagy előre tolják, a másikat meg elnyomják, igen. Yeah, okay. Do you want to talk about that, Audrey? Like, I guess one role, like maybe I don't know, is the idea that... It's not even a question, it's just a remark. Yeah? Okay, akkor nem kell válaszolni. Ez a kérdés része. Vagy mi erről? What is your opinion on that there is a great confusion in this area? That sometimes one of the role is really magnified. Yeah, and the other one is suppressed. Pushed to the forefront, the other one is suppressed. Well, we think roles are important. Hát úgy gondoljuk, hogy a szerepek nagyon fontosak. And the Bible speaks about our roles. És a Biblia egyértelműen beszél a szerepekről. But they're not quite as rigid as I think sometimes we can make it seem to be. De ezek nem annyira merevek, mint amilyeneknek mi beállítjuk időnként. Like husbands are supposed to lead their homes. Szóval a férfinak, a férnek kell vezetni az otthonát, a családját. And I think there sometimes can be like a false expectation of what that means. És én azt hiszem, hogy néha hamis elképzelés élhet bennünk arról, hogy ez mit is jelent. That means you decide what we're going to eat for dinner, and you decide what we're going to, the directions to the, to this. That means you decide everything. You have to be the decider. Nem olyan, hogy neked kell a döntő félnek, vagy a döntéshozó félnek lenni. Te döntsd el, hogy mit teszünk vacsorára. Te döntsd el, hogy mit tudom én. Mi volt még, amit említettem? Everything else, Igen. You take care of the bills, and you pay the taxes, and you pay the hitel, and you. Te törődj a számlákkal, te fizesd a hitelt, te fizesd az adót is, mindezzel te foglalkozz, mert te vagy a vezető. She's a lot more organized than I am. Mert most nálunk a Joy sokkal rendezettebb, meg szervezettebb, mint én vagyok. I'm organized in the things that I'm like. When it comes like Bible teaching, I can figure that out, but I can't figure out how to be organized in other things. Én például I'm really lost. hogy meg tudom szervezni, ugye, amikor a Biblia tanításáról van szó, tehát az olyan rendezetten tudok gondolkodni, de amikor másról van szó, abban totálisan elveszek. I lose my keys every day. Tehát gyakorlatilag minden nap elveszítem a kulcsaimat. I'm kind of scattered, and tehát én egy kicsit ilyen szórakozott vagyok. If leading means that I have to now change, like there's things that Joy does that I can't do. Szóval, hogyha a vezetés azt jelenti, hogy ebben én nekem teljesen meg kell változnom, mert vannak dolgok, amiket a Joy tesz nálunk, egyszerűen azért, mert én képtelen vagyok rá. And this has nothing to do with with mixing up our roles. És ennek semmi köze a szerepeink összekeveréséhez. You got to find each other's strengths and use those egyszerűen things. csak rá kell jönnötök, hogy kinek mi az erőssége, és ezt érdemes használni. So don't bring a false expectation of a role into your marriage. Tehát a házasságodba ne hozz egy ilyen nagyon hamis elképzelést a szerepekről. And I think we have to go back to roles, and we look at the Bible has the 8 verses about marriage, and the 6 to 8 verses to the wife, to the husband. Meg ugye, amikor a szerepekről beszélünk, ha megnézzük a Bibliát, van benne mondjuk 8 vers a házasságról, és 6-8 vers a feleségnek konkrétan, és a férnek. And if your understanding of grace, or your understanding of the heart of God is wrong, és hogyha rosszul értelmezed a kegyelmet, vagy egyáltalán rosszul érted Istennek a szívét, then your understanding of roles is wrong. Akkor az elképzelésed a szerepekről is teljesen helytelen. So I don't know if I'm understanding the question correctly, but I know that we see a lot of marriages, they're either the papuch and the domineering wife, right? Ugye, nem tudom, hogy jól értelmezem ezt a kérdést, de mi nagyon sok házasságot látunk együtt, és akkor van az, hogy ott van a papucs, meg ez a domináló, leuraló feleség. Or there's the other one, or there's this dictator husband, this lording over, and there's this doormat
wife. I don't know if Vagy you a másik véglet, hogy ott van ez a diktátor, zsarnok férj, meg a lábtörlő asszonyság. Neither of that is God's grace. És egyik sem Isten kegyelméről szól ezek Neither közül. one of those pictures has anything to do with the heart of God. Ennek a két képnek semmi köze Isten szívéhez. Both of those extremes goes completely against the heart and the character of God. Szóval ez a mindkét szélsőség teljes mértékben ellentétben van Isten jellemével és szívével. So understanding grace and understanding the desire to be one and continue to stay one and connected to each other. És ezért a kegyelemnek a megértése, meg megértése az, hogy abban, hogy egyek akarunk maradni, meg egyek szeretnénk lenni, meg egymással kapcsolatot fenntartani. God's given roles to help us remain one, remain connected, stay in a groove, connected together. Tehát Isten azért adta a szerepeket, hogy segítsen nekünk így egynek maradni, összekapcsoltnak maradni. But every single couple, every one of our marriages, that's going to look unique and individual. De minden egyes házaspár esetében, minden egyes házasságunk, itt jelenlévő házasság esetében, és ez teljesen egyedien fog kinézni. Egyéni lesz. If any side is oppressing and lording over, De hogyha bármelyik fél, akár férj, akár a feleség, elnyomja a másikat, meg uralkodik fölötte, that's not God's design. tehát az nem Istennek a terve. Or if there's anyone who's just like, whatever, I don't really care, just taking the total passive road, that's not God's design. Vagy hogyha van bármelyik fél úgy viselkedik, hogy legyen, lesz, ami lesz, engem az egész nem érdekel, tehát ilyen totál passzív szerepet vesz fel, akkor ez megint csak nem Isten terve. God's design is for both of us to have a role. And when we find that God's design role, there's a beautiful unity. Tehát Istennek az a terve, hogy mindkettőnknek meglegyen a maga szerepe, és amikor megtaláljuk ezt a szerepet, egy csodálatos egység alakul ki belőle. I want to move into our next theme. Szeretnék egy kicsit tovább lépni már a következő témánkra. Because I think it moves us from the subject of sex into this one. Azért, mert azt gondolom, hogy ugye a szex témájáról ez így át is vezetett már minket a következő témába. Commitment. És ez pedig az elkötelezettség. It's very little talked about in marriages today. Manapság a házasságokban nagyon kevesszer beszélgetnek, egyáltalán nagyon keveset beszélnek az elkötelezettségről. Probably the most important. It's the most important contract you'll ever make in your life. Pedig valószínűleg a házassági szerződés a legfontosabb szerződés, amit valaha megkötsz az életedben. And today, most people are saying, why do we even need to get married? És ma az emberek, a legtöbb ember ugye azt mondja, hogy egyáltalán miért is kellene még összeházasodnunk. Especially here, itt Magyarországon. Különösen itt Magyarországon ugye ez Élettárs. I never even knew what that was before. I never heard of that term, life partner. Ja, az élettárs kifejezést én korábban sehol máshol nem is hallottam. I never knew. Oh, that's what that is. We live together, but we're not married. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy együtt élünk. So often. Az az élettárs. And now I see it. It's everywhere. Why? Most meg mindenhol. What does that piece of paper mean for me? És az emberek úgy gondolkoznak, hogy ugyan mit jelent számomra ez darab papír. And I think in the world that's a legitimate question to be asking today. És én azt hiszem, hogy a világban jogos is feltenni ezt a kérdést manapság. What value does, milyen értéke taxes van? Maybe? Az adófizetés szempontjából esetleg? Health insurance, I don't know. Vagy az egészségbiztosítás, vagy nyugdíj. But other than that, it's like, what's the point, azon kívül, hát ugyan már, mi a lényeg ebben? Mit jelent? But as Christians, de keresztényekként we have something very different. Valami nagyon más van nekünk. The very basis of our relationship with God is built upon a commitment. Az Istennel való kapcsolatunknak az egész alapja az elkötelezettség. Minden arra épül. That God made a commitment to mankind. Hogy Isten egyszerűen csak elkötelezte magát az emberiség mellett. That cannot and will not be broken. És ezt nem lehet megszegni, és nem fogja soha megszegni. I remember when Joy and I first got married. Emlékszem még a házasságunk legelején. My parents got divorced when I was 13. Az én szüleim akkor váltak el, amikor én 13 éves voltam. So for me, like,
10 years of marriage seemed like eternity. Szóval ezért számomra 10 évnyi házasság egy egész örökké valóságnak tűnt. And I couldn't even think about like the idea of like that like super long. I just couldn't. It was hard to Szóval számomra comprehend. bele se tudtam gondolni egy hosszú házasságba, vagy úgy egyáltalán fölfoghatatlan volt számomra. And I think that a lot of people are struggling with that today. Like, how do I, as a Christian, even think about that kind of a Nagyon commitment? sok ember küzd manapság ezzel, hogy én, mint keresztény, hogyan gondolkodjak az elköteleződésről, az odaszánásról. And we are seeing, in my opinion, it's kind of a phenomena that's happening where Christians are so afraid of making a commitment. És egy különleges jelenséggel állunk igazából szemben, amikor a keresztények nagyon félnek elkötelezni magukat. We're bringing a lot of false expectations into the idea of marriage. Tehát rengeteg hamis elvárást hozunk a házasságról alkotott elképzelésünkbe. We're looking more for what I'm going to get than what I'm going to give. Sokkal inkább csak az érdekel minket, hogy mit fogunk kapni, és nem pedig az, hogy mit fogunk adni. You know, we see the issue of like sexuality is holding a lot of people back from getting married. Aztán látjuk azt is, hogy a maga a szexualitás kérdése nagyon sok embert megakadályoz abban, hogy összeházasodjanak. You know, I don't know if I want to be committed to that one person. Hát You know? nem tudom, hogy én szeretném magamat elkötelezni csak ez az egy ember mellett. And I think it's a real problem right És én now. azt hiszem, hogy Here, ez pillanatnyilag itt nálunk is nagyon nagy probléma. of where I think especially men are having a hard time Amikor committing. a keresztény, különösen a férfiak egyszerűen csak nagyon nehezükre esik elkötelezni Women don't get magukat. excited like, yeah, Lányok, ne shove lelkesedjetek it to be, hogy them. igen, mondd meg Stupid nekik. men. Hát, ezek a hülye férfiak. But I do think it's a problem that we have. De én tényleg azt gondolom, hogy ez egy probléma, amivel szembe kell néznünk. We're afraid of that kind of vulnerability. De It's fear. félünk ettől a sebezhetőségtől, tehát félelemről van szó. God made a covenant with you Isten egy szövetséget kötött veled, that cannot be broken. és ezt nem lehet megszegni. Marriage is the strongest covenant that God has created here on earth. A házasság a legerősebb kötelék, a legerősebb szövetség, amelyet Isten a földi életre teremtett. Just before we got married, Közvetlenül az esküvőnk előtt, tehát nem I met this lady. She's, like 80 something years old. találkoztam egy hölgyel, egy 80-valány éves hölgyel. She'd been married, I think it was 62 years. Her husband had just died. Aki 62 évnyi házasság után veszítette el a férjét. I mean, even now I'm thinking 62 years. Még most is az ember így belegondolok, hogy 62 év. Hát én még csak 44 évet éltem, vagy 41-et éltem. Vagy a 44 itt, I was thinking bocsánat. of Nelly and Ja, nem láttam az arcát. 62 years to be married to the same person. Szóval gondolj bele, 62 éven át ugyanannak az embernek a házastársa They lenni. met, she was British, he was American, he was a Yankee. They met when he was on his way to war. Szóval a World War II. hölgy angol volt, brit, a férfi pedig amerikai, egy yankee, és akkor találkoztak, amikor a férfi éppen a háborúba They met at a utazott. dance. Egy tánc And mulatságon they were married találkoztak, 2 weeks later. és 2 hét múlva összeházasodtak. Na sikerült, nem? Jól sikerült a dolog. And I'm looking at this woman, I'm like, how I'm engaged, like I'm getting married. How do I get that? És úgy néztem erre a nőre, hogy fú, én ugye eljegyeztem már a feleségem, hogy mindjárt házasodunk, de hogyan tehetek erre szert? And she said, don't let anybody tell you it's all about love. És azt mondta nekem a hölgy, hogy egyszerűen ne engedd meg, hogy bárki a fejedbe beszélje, hogy ez minden csak a szerelemről She szól. said, because I loved that man and I hated that man sometimes. Azt mondja, azért, mert ez az idő alatt én valamikor nagyon szerettem ezt a férfit, valamikor gyűlöltem. It's all about commitment. Azt mondta, hogy a minden az elkötelezettségről szól. And our marriages are going to have really, really good times, and they're going to have some not so good És a mi times. házasságainkban is lesznek nagyon jó időszakok, és aztán lesznek kevésbé jó időszakok. We're human beings. We are all screwed up. Mi emberi lények vagyunk, és mindannyiunkban így jó össze vannak zavarodva a dolgok. Szóval el vagyunk rontva már. Some of us are more screwed up than others. Van, aki jobban, mint mások, de... Okay?
And some of us are screwed up in areas that are different than the other person, and that creates a tension. Aztán van amelyikünk meg jól össze van zavarodva, meg el van rontva egész más területen, mint a másik, és akkor ebből feszültségek származnak. Marriage is a commitment. De a házasság az egy elköteleződés. And let me read to you from the book of Malachi. Szeretnék nektek felolvasni so valamit interesting, Malakiás könyvéből, mert szerintem nagyon érdekes. Because God's speaking primarily to the priests, but to the people of Israel. Mert ott Isten elsősorban ugye a papokhoz beszél, de egyáltalán úgy Izrael népéhez szól. And you know, he was really hard on them for they had this outward appearance, but inwardly they were lacking. És nagyon keményen bánt velük azért, mert hogy megvolt bennük egy ilyen külső megjelenés forma, viszont a belsőjükben nem, hát szóval nem egyeztek a dolgok azzal. Tehát Listen to this. hiányosságaik voltak. Tehát a Malakiás könyve második fejezet, 13. Igen, angolban megnézzük magyarul. And this is the second thing you do. You cover the altar of the Lord with tears, with weeping and crying, so he does not regard the offering anymore, nor receive it with goodwill from your hands. Továbbá ezt teszitek, könnyel öntözitek az Úr oltárát, sírtok és sóhajtoztok, mert nem tekint már az áldozatra, és nem fogadja kegyelmesen tőletek. These people are here. They're crying over the altar of God. They're weeping. Oh God, love me. Oh God, forgive me. Oh God, receive szóval me. ott vannak ezek az emberek, ott zokognak Isten oltárán, hogy jaj, Istenem, szeress engem, meg fogadjál. Emotional in their love for Tehát God. ilyen borzasztóan érzelgősen fejezték ezt a szeretetüket Isten iránt. And God says, I do not regard your offering. És Isten meg erre azt válaszolja, hogy nem is veszem figyelembe ezeket az I'm not áldozataitokat. receiving it from your hands. Egyáltalán nem fogadom el a ti kezetekből. Verse 14. But you say, for what reason? És a 14. vers azt mondja, és erre ti ezt kérdezitek. Hát miért nem? And listen to this. Na és akkor itt a válasz. Because Ezt the figyeljétek Lord has meg. been witness between you and the wife of your youth. You have dealt treacherously. She is your companion and your wife by covenant. Azért, mert az Úr a tanúja annak, hogy hűtlen lettél ifjúkorodban elvett feleségedhez, pedig ő a társad, a feleséged, akivel szövetség köt össze. Verse 16. 16. vers. The Lord of Israel says he hates divorce. Gyűlölöm azt, aki elválik feleségétől, vagy mondja az Úr Izrael Istene, vagy hogy gyűlölöm a válást. So here's these people who are making all this show of their spirituality. Tehát itt vannak mindezek az emberek, akik ilyen látványosan eljátszák a lelkiségüket. And God says, I don't receive that. És Isten azt mondja, hogy én ezt nem fogadom el. Why not? Na de miért? Because you're dealing treacherously with your wife. Azért, mert ilyen csalárdul bánsz a feleségeddel. She is your wife by covenant, by Hűtlenül commitment. bánsz vele, pedig ő szövetség szerint a feleséged. Do you see how important the marriage commitment really is? Látod-e, hogy tulajdonképpen a házassági elköteleződés mennyire fontos? That it impacts every part of your life. Hogy tulajdonképpen kihat az életed minden egyes területére. For both good and for, difficulty. A jó dolgokra is, de nehéz időkre is. And so here were these men who were being all spiritual. Tehát itt vannak ezek a férfiak, akik így eljátszották ezt a lelkiséget. They were treacherous with their De közben meg wives. hűtlenül bántak a feleségükkel. And God says, hey, I hate this thing És that you're Isten doing. azt mondja, hogy egyszerűen gyűlölöm azt, You amit made a csináltok, commitment. mert elkötelezted magadat. And I think that this is the thing that can make our marriages different than anybody else's marriages. És én azt hiszem, hogy ez az, amiben a mi házasságunk különbözhet mindenki másnak a I házasságától. really hope that we've debunked the myth that Christian marriages are always good. Remélem, hogy azt a mítoszt már így teljesen eloszlattuk meg, szóval így leszettük a piedesztáról, hogy a keresztény házasságok mindig jók. Don't be fooled by anybody that, Szóval our marriages are like anybody else's. We struggle. We all do. Szóval ne csapjon be ezzel senki téged, mert a mi házasságunk is olyan, mint mindenki másé, tehát küzdelmes. But what makes it different is that God's committed himself to us. De ami nagyon mássá teszi az, hogy Isten elkötelezte magát mellettünk. And we are to commit ourselves to our spouse És nekünk is el kell köteleznünk magunkat a házastársunk mellett. in
good times and in bad jóban times, és rosszban is. in sickness and in health, Betegségben és egészségben in is. riches and in poor, Gazdagságban és szegénységben. till death do us part. Amíg a halál el nem választ minket. Commitment is what makes a difference. Az elköteleződés az, ami mindent mássá tesz. It's not true that if you feel something, then you can be committed to it. Egyáltalán nem igaz az, hogy ha érzel valamit, akkor el tudod kötelezni magadat amellett. Commit yourself and you'll begin to feel something again. Nem, fordítva van. Kötelezd el magadat, és majd elkezdesz valamit érezni is. And if you're struggling in that emotional relationship with your spouse, recommit yourself. És hogyha küzdelmes az érzelmi kapcsolatod a házastársaddal, akkor újra kötelezd el magadat mellette. It's not the time to pull out. Egyáltalán nem annak van itt az ideje, hogy kivond Right? magadat a dologból, és hátat You've fordítsd got az a good egésznek. poker hand. Okay? Szóval, hogy jó póker, got good cards. jó lapokat kaptál magyarul. you've put your a money in. pokerben. És feltetted rá a pénzedet, Ooh, and they're putting their bedobtad. money in too. Na, de a másik is. It's not time to drop and say, I'm out. Tehát nem annak van itt az ideje, hogy itt ledobd a kártyáidat, Okay. hogy na, oké, kiszállok. Now's the time to go all in. Nem. Annak van itt az ideje, hogy mindent rátegyél. Recommit yourself. Hogy újra kötelezd el magadat. And then watch God És re-spark. utána meg nézd, Szépen ahogy lassan. Isten újra felgerjeszti ezt a szikrát, a szikrából tüzet csinál újra. And Lassan. anybody that's been married a long time will tell you the importance of commitment. És bárki, aki már régóta házas, el tudja neked mondani, hogy mennyire fontos az elköteleződés, az You can't get away from the elkötelezettség. importance of commitment. Egyszerűen csak nem lehet az elköteleződésnek a fontosságából bármit is elvenni. So here's what we're Nem going to lehet do. eléggé Married hangsúlyozni. couples. Na, most a következőt fogjuk csinálni. You always have Hazi Házas feladat, párok, but mindig adok nektek Some of you házi liked last feladatot. week's Hazi feladat. Néhányatoknak nagyon tetszett a múlt heti házi feladat. Some of you are like, what was it? Néhányan meg arra mondtuk, mi is volt az, nem baj. I'm not going to give you homework. We're going to do it right now. Nem házi feladatot adok most nektek, hanem most azonnal meg kell csinálnotok a feladatot. If you're single, elnézést kérek, jó? Hogyha egyedülálló vagy, hát akkor igen, elnézést kérek, sajnálom. It's a marriage. De ez egy házassági szeminárium, házasoknak szól ez az idő. And so what I want you to do is I want you to talk to your spouse right now. Szóval én most csak azt szeretném, hogyha beszélnél a házastársaddal, And I want you to recommit yourself to your spouse. és szeretném, hogyha újra elköteleznéd magadat mellette. And I just recommit yourself to in your words. Szóval, hogy újra kötelezd el magadat a házastársad mellett, a saját szavaiddal. What do you want to say to your spouse again? Hogy mit szeretnél újra elmondani a házastársadnak. Hey, I've been with you this many years. I'm going to be with you to the end. Hogy nézd, nem tudom, mondhatod azt is, hogy már ennyi és ennyi éve itt vagyok melletted, de veled leszek végig. Now, if the person you're sitting next to isn't your spouse, you don't have to do this. Szóval, hogyha melletted ülő valaki nem a házastársad, akkor nem kell ezt a feladatot elvégezned. Nézd, nem ismerlek, de én elkötelezem magam mellette. Na de ha házasok vagytok, akkor most egy kis időt arra szánunk, mert ugye ennek az egész kurzusnak az a lényege, azért akartuk az egészet csinálni, hogy megerősítsük újra a házasságainkat. És nekünk ez nagyon használt. And I hope, I want to have a better marriage. De az az igazság, hogy én is szeretném, hogyha jobb házasságom lenne. I can't stand before anybody and have a bad marriage. It just doesn't work. Nem állhatok ki senki elé, hogy közben meg rossz a házasságom. Ez így nem működik. We can't do that. Guys, God wants us to have strong marriages. Isten azt akarja, hogy nekünk erős házasságaink legyenek. Recommit yourself Úgyhogy to your kötelezd spouse. el magadat újra most a házastársad mellett, és neki a szemébe. Super awkward, I know. Tudom, ez most nagyon furi.
But do it anyways, because you Olyan love kis that person. kényelmetlen, de akkor is csináld meg, mert Okay. hogy szereted azt az embert. I promise, I'm going to do it too. És én ígérem, Jó. hogy ezt én is megcsinálom. Okay, Én ready? megfülelek. Go. Na most, 1, 2, 3. Did you do your homework? Are you still doing Megcsináltátok a it? házit? Még mindig csináljátok? Okay, I'm just going to Dolgoztak rajta. Hajra. Oh, I Szuper. love it. Men, did you speak to your wives? De jó. Férjek, beszéltettek a feleségetekhez? Az nagyon jó. Na, gratulálok, büszke vagyok rád. Commitment is so important. Szóval az elkötelezettség az nagyon fontos. And when you're in the midst of dark seasons, És amikor sötét időszakokon mentek át, és it's so annak easy to kellős think, közepén we're never vagytok, going to get out of this. We're never akkor going to get out olyan of this. könnyű azt gondolni, hogy soha nem lesz ennek vége, sose fogunk I ebből can't even tell you how kimászni. many times I was convinced we're never going to get out of this season. El se tudom nektek mondani, hogy hányszor voltam én meggyőződve arról, hogy na, ebből az It's időszakból never gonna soha get nem better. fogunk kimászni, és soha nem lesz ennél jobb már. And I'm the pastor. És én vagyok a lelki pásztor, hát ez borzasztó. Így van. But it does get better. De lesz. And I jobb, imagine we'll igen. have our hard times again. És várom is, vagy úgy képzelem, hogy megint lesznek nehéz időink. And we have to, but commitment De is az the elkötelezettség constant. az állandó. I heard a few pastors were talking about the subject. Hallottam Itt egyszer, befejezem. amikor néhány lelkipásztor erről a témáról beszélt, és ez lesz a vége. Az tényleg, yeah, igen. It's just died. Ja, died? Jó. It just died. You can use mine. I don't need it. Jó. Nekem nem kell. Semmi gond nem. Ez nem. And one of them was married 42 years, the other one 37, the other one 36. Ja, szóval az egyik lelkipásztor már 42 éve házas, a másik 37, a harmadik 36, szóval ilyen These old guys now, veteránok, tehát már idősebb férfiak. And they said, like, what kept your marriage going?
És ugye megkérdezték tőlük, hogy mi volt az, ami mozgásban tartotta a házasságotokat, vagy egyáltalán összetartotta. And they all said commitment. Ja, és utána mind azt mondták, hogy hát az elkötelezettségünk, azt elköteleztük magunkat, és az egyik a következőképpen fejezte ezt ki. Commitment watered. Commitment was the foundation in which we built our marriage. Szóval, hogy az elkötelezettség volt ez az alap, amire ráépítettük a házasságunkat. We were able to water that and see it grow. És ez miatt azt tudtuk öntözni, és akkor láttuk, hogy növekszik is. The emotions and the seasons, they ebb and flow. Szóval az érzések, meg a különböző időszakok, azok jöttek, meg mentek. And when we had babies, I thought we would never get out of that season. Szóval, és amikor nekünk ilyen kisbabáink születtek, én azt hittem, hogy na, ennek az időszaknak az soha nem lesz vége. Never have a normal life again. Szóval, hogy soha többé nem lesz normális Ja, életünk kettőnknek. Jó, akkor most váltottunk. Igen. And now, I miss having babies around. De tudjátok, nekem most már hiányoznak a kisbabák. Not that much, though. Nem annyira, nem nagyon. I like holding other people's babies all the time. Rettentően szeretem más embereknek a babáit tartani I a love it, and then when karomban. they cry, I just give them back. És annyira tetszik, hogy amikor elsírják magukat, But I visszapasszolom just remember őket. being so irrational and thinking, this is never going to change. De emlékszem, hogy annyira irracionálisan akkor abban a helyzetben azt képzeltem, hogy ez soha nem fog megváltozni. Everything changes. De minden változik. What cannot change is our commitment. Ami nem változhat meg, az az elkötelezettségünk. That's the thing you gotta fight for, is És commitment. az, amiért harcolnod kell, az elkötelezettség, az elköteleződés. You can't always fix your emotions. Az érzéseidet nem tudod mindig helyre And you rakni. can't fix the seasons that you're in. És nem tudod helyre rakni sokszor azokat az időszakokat sem, amelyeken éppen átmész. Keep recommitting yourself to your spouse. De folyamatosan újra meg újra kötelezd el magad a házastársad mellett. Imádkozom, jó? Lord, thank you for the time. Urunk, hálát adunk neked ezért az időért. Bless, Lord, the marriages that are represented here. Kérlek, Uram, hogy áld meg azokat a házasságokat, amelyek itt képviselve Some have vannak. been married a long time, some are very new in their És marriage. néhány házasság itt már nagyon régi, de vannak, akik meg csak nemrég házasodtak. And really the only difference there is how long they've been committed to each other. De tulajdonképpen az egyetlen, ami igazán különbséget tesz, az az, hogy csak milyen régóta kötelezték el már magukat egymás mellett. May the foundations of our marriages be commitments. Uram, hadd legyen minden házasságunknak, vagy minden egyes házasságnak itt az alapja, az elköteleződés. And Lord, help us to water the commitment. És segíts, Uram, hogy öntözzük az Please bless elkötelezettségünket. these marriages. Kérlek, Uram, hogy áld meg ezeket a házasságokat. Keep them close to each other. És kérlek, hogy tartsd őket egymáshoz közel. Bring them out of the dark seasons if that's where they are. És hozd ki őket a sötét időszakban, a sötét időszakból, hogyha éppen ilyen időszakot élnek át. And just bless them. Lord. És kérlek, hogy csak egyszerűen áld meg őket. In Jesus' name. Jézus nevében kérem ezt tőled. Amen. Amen. We're gonna continue this into the next week. I'm looking forward to next week. Actually, it's going to be a lot of fun. So. A jövő hetet már alig várom, az nagyon szórakoztató lesz. And we're going to continue on, but it's going to be fun. So Úgyhogy next folytatni week. fogjuk, de Jó vicces lesz, meg szórakoztató, és Akkor jó jövő lesz. héten találkozunk, jó? Na? Igen. Okay. Next. 16 éves lányról a kérdést mondta, az jöjjön ide. Micsoda? Jöjjön ide az, aki a 16 éves lányról tett fel egy kérdést. Jó? Jó. Most csak jöjjön ide, ennyi. Pá.